Állattartás falun, az önellátás fele. Sok szeretettel üdvözlök újra mindenkit, folytassuk a videót. Amint látható, elkészült a második helység is, ahova egy galambpár költözött be. Ilyen szép bagyások. Ide polcot csináltattam, ott meg az üllőke van. Ugye, ott üldögél, vagyis kotlik. Itt a másik galamb. Víz, meg kaja van nekik. Úgyhogy túlfelől vannak a gerlék, ugye azt már tudjátok. Ott is kotol az egyik, a másik meg fent van. Itt lent pedig vannak a tyúkok. És ide pedig most készül az indiai pávafarkuknak a ketrec. Csak az történt, hogy 2 darab nyöstén van, és akkor emiatt ezt el kell cseréljük az egyiket ugye bakra, addig pedig az esőzések miatt itt szárítom a füvet a nyulaknak. Tudni illik, nálunk 3 napon keresztül már esik az eső, és emiatt így zajlik ez az egész. Nézzünk ide is be. Itt vannak a tyúkok, nézzük meg, kapunk tojást. Szerintem ma nem kapunk tojást, mert minden nap nem tojunk. És akkor itt van a kis gerle. Ma hónap kell fakasszon szerintem. Nem tudom, hány tojás van, 2. Ne kacagjál! Szia! Szia! Mindjárt kinézte. Amúgy ezek nagyon szelíd gerlék, csak amióta átköltöztek egy kicsit másfajta a viselkedésük. Hol a másik tojás, te? Nincs meg a tojás? Mit csináltatok a másik tojással? Azt a piculáját. Hol lett a másik tojás? Na gyorsan gyertek ki innen. Meg volt a másik tojás is. Eltörtétek szerintem. Csak az történhetett, hogy eltörtétek. Itt meg volt mind a 2, mikor áthoztam. Mit csináltál vele? Na. Mit csináltál vele? Ha? Na. Meg volt mind a 2 tojás. Én mikor áthoztalak, meg volt mind a 2. Na. Úgyhogy nem tudom, hogy mit csináltatok vele, de szerintem eltörtétek. Na, most már mindegy. Egy rembélit fogtok kikelteni, és ez van. Na gyertek ki! Egy ilyen kis tyúk kiengedéses videó, így délután nektek, és hogy megmutassam, hogy miket fejlődött itt még a galambpajta, meglessük a tojásokat, ami bár meg kell mondjam, hogy nagyon kevés. Hoppá, megdöntöttük a rekordot! Na, ez történelmi pillanat, még jó, hogy felvesszük, úgyhogy maradjatok a videó végéig. Ugyanis a tojótyúkok 11-ből 4-5 tojik, és úgy képzeljétek el, hogy az is fele megeszi a tojást. Már megettek több mint 10 kg kalciumot, és itt nincs. És még mindig nem tojnak, és eszik meg a tojást, és stb. Úgyhogy júj, mennyi tojás! És itt is, ahogy látom, megették a tojást, úgyhogy
vagy kifolyt, vagy nem tudom mi történt. De ezek elég jó tojnak, tehát itten 6 tyúk van, és abból nézzétek meg, hogy van 6 tojás. Habár az egyiket az eltöröcs megették, nem akarnak feltojni a tojóládába, pedig amint látható van ott minden nekik. Na mindegy, ezt leírjátok ti majd kommentbe, vegyük ki a tojásokat, és akkor folytatom. Be is raktam egy ilyen kis dobozkába. Megyünk most hátra a tojótyúkoknak a ketrecéhez. Nézzük meg, hogy itt is mi a helyzet. Szóval az zajlik, és az történik, hogy nem nagyon akarnak tojni. Látjátok, itt is be van téve minden. Ha tojnak, akkor deformált tojásokat tojnak. Nézzétek, megint például ez. Ugye kiveszem. Látható, hogy nem a legtökéletesebb. Tehát ezek a tyúkok szerintem már agyon vannak tojatva. Nem is az a lényeg. Ha mindegy, akarok tőlük szaporítani, és az lesz, hogy vagy levágom, vagy tovább fogom adni őket. Tehát itt a télen nem fogják itt nálam megérni, mert idegesítő, hogy egy csomó gabonát megesznek, és akkor ugye nem tojnak. Na, ezt felteszem ide a kuka tetejére, mutassam be itt nektek a dolgokat, közben dobjak a malacoknak, mert ha nem bőgnek, van ez a marékfű, még bedobom, és aztán utána beszélgetünk. Legalább megnézitek, hogy mekkorát nőttek, hogyha nőttek. És hát nagyon sokat pazarolnak, ugye inkább szeretik a zöldet most, mint a szárazat, vagyis a lisztet. A vállót megtöltik mindig vízzel, úgyhogy ide ki kell találjak majd valamit. Ott van egy csomó liszt, amint látjátok, nem nagyon akarják enni. Úgyhogy van baj elég. Kellene egy kifutó. Na, és ilyenek. És akkor most nézzük meg itt a galambokat. Tehát így néz ki most az eleje, ugye ott még a tetőt azt meg kell csináljam. Itt vannak az indiaiak, ahova kellene egy pár, vagyis kellene 2 bak, vagy egy bak, és akkor nőstényt azt elcserélem. Mivel, hogy 2 nőstény van, ide még fel kell rakjam nekik azt a polcot, ami itt van. Egyelőre így van a kaja megoldva, úgyhogy ők itt vannak. Szerbe-félbe van itt még minden, de hát lassan kialakul. Jövünk ide, itt van az etető, ezt be akarom építeni ide középre, és akkor ugye 2 felőről tudnak majd enni. Itt vannak a fiókák, vagyis fióka, ugye mutatom. Itt a szülők, szuper, itt vannak a gerlék, ott bent tojás, amint látható. Állítsátok meg, ha nem látjátok, oda én nem fogok menni. A tyúkokat fogom még megmutatni túlról. És valószínű, hogy ezt a részt már fogjátok látni YouTube-on. És akkor majd a következő részben ott majd láthatjátok a teljes befejezést, ahol be lesz fejezve a teteje is a kis pajtának. Ez úgy néz ki, mint egy vécé, de szerintem jó. Vannak a gerlék, ugye, tojás, nézzük meg, itt alól is van egy tojás. Minden 3 napban kapok ettől a Lilitől egy tojást, és bár adná jóisten, hogy valahogy kotolna meg, de nem akar, pedig én meg szeretném ültetni. Na, ételük van, vízük van. Nemrég értem haza munkából, úgyhogy hát, hogy is mondjam nektek, van tennivaló. A kotlót fogjuk most még meglesni együtt, és aztán azzal akkor most rövidre is zárom a videót. Itt vannak az anyagok, ki vannak termelve. Ugye itt nincs kerítés, és itt a szomszédban legelnek a tyúkok egyelőre. Na, úgyhogy így van. Itt van egy aranyos kiskutya. Vízek, itt minden szana szét. Na és akkor nézzük meg a kotlót.
Majd egyszer rend lesz. Na, kukkintsuk meg a kotlót. Most szállt le épp a tojásról, ugye? Ott vannak a tojások. És ugye meghallotta a kakast, és akkor ő is kiabál. Na, ide vizet fog kelleni hozzak, mert nincs vize. És most a többi ketrec akkor egyelőre üres. Ezek is hátra mentek, úgy felejtettem az ajtót, milyen jó. Na mindegy, menjetek. Ez van. Na, visszük a vizet. Veszünk egy kis gabonát. Aha, vennénk gabonát. Itt van a saláta vetésem, amit láttatok egy shorts videóba. Meg kéne öntözni. Nem a legszebb, de szerintem majd alakul. Na és akkor most vegyünk innen gabonát. Ugye kéne örölni is. 100 felé, ha tudnék szakadni. Na, mindegy. Köszönöm szépen, hogy végignéztétek ezt a videót. Ne felejtsetek el lájkolni és feliratkozni. És találkozunk a következő videóba. Sziasztok! Kilenc nap van még a keltetésig, talán.